Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket a mai napon, január 27-én egy napi üzenettel. Csókal ébredt, de már nem is csókal ébredt, már ez délután, de mégis csókkal köszöntött. Megkérlek, hogy hunyj be a szemed és élvezd elsőbb a hegyi kristályhangtál rezgését, valamint küldd el gondolatban azt, amit te tudni szeretnél. Hunyj be a szemed! Vicces. Légy a mai napon vicces. A legviccesebb rész benned, ami lakozik, az a legmagasabb, amit te kibonthatsz magadból. Méghozzá úgy, hogy a te viccességedet értékeld. Vicces lenni az a te Wesensgröße, az a te nagyságodat mutatja ki. És te vagy a valódi mester, és felismered, hogy viccesnek lenni az egy része, és nem azt jelenti, hogy aprósággal foglalkozni, vagy apró lenni, hanem hogy a valódi nagyságodat felismerni. Légy vicces a mai napon. Találd meg magadat, légy vicces. Nézzük, mi van a szerelemben, ha kapcsolatban vagy, vagy szeretnél kapcsolatot. Mindegy, mi vár rád a szerelemben a mai napon. Holnap teli hold lesz. Na, szeretnél szerelemben valamit változtatni? Ha most szerelemben vagy, igen, akkor is, de ha nincs szerelmed, szeretnéd, hogy legyen. Hogy valami változás legyen ebben, látod, ebben a kompasszal, hogy igen, valami változás bejöjjön. Szóval arra gondolsz tényleg, hogy szeretnél egy komoly kapcsolatot, szerelemmel teli, erre vágysz, ezek a gondolataid, hogy ez gyorsan alakuljon, ha pedig kapcsolatban vagy, hogy igen, ez a komoly kapcsolat is kicsit tüzesebb legyen, hogy randizzatok, szép időt töltsetek egymással, ezen gondolkodsz. No, romantikáról gondolkodsz, ez foglalkoztat téged a mai napon, de nagyon. A szívedben ilyen nehézséget érzed, ez a hegy, ez olyan nehézség, ez ilyen súly neked. Habár akkora vonzodalom, akkora a vágyad is, annyira szeretnél szerelemben megérkezni, hogy olyan jó érzést érez önmagadban, és hogy fog ez tovább alakulni, mint ahogy látom, hát belülről tudod te a szívedbe, egész mélyen tudod, hogy fog ez alakulni, de itt vannak még a félelmek, habár nem kell, hogy féljél, mert csillagok vigyáznak rád, az univerzum mutatja az utat a szerelemben. Hát ez nagyon jó jelzés, szóval arra koncentrálj, amire gondolsz, és akkor ez jó lesz, és légy még vicces kicsit a mai nap a pároddal, vagy persze, még nincs párod, akkor majd lesz. Mi lesz a munkában, mi lesz a pénzzel, mi lesz általánosan, mi az általános üzenet neked az életbe a mai napra, hova kell, hogy oda ügyelj, mit kell, hogy változtass, vagy mit is tudnál ebből a kivetésből magadnak felismerni, nézzük. Mit mondanak a kártyák, mondjátok. Mondjátok kártyák, mondjátok, mondjátok kártyák, mit mondotok nekünk? Hát azt mondják a kártyák, hogy ez egy nagyon jó, stabil nap lesz, hogy jó fogod érezni magad, valójában nincs okod, hogy aggódj bármiért. Gondolatban esetleg kicsit magadnak érzed magad, egyedül érzed magad, visszavonulsz lehet, de pozitív
módon, mert úgy látom, hogy itt a harmónia, megelégedettség, hát lehet egy kicsit az, hogy egyedül vagy, az neked egy kicsit nem olyan kellemes. Lehet, hogy nincs senki az oldaladon, vagy pedig lehet, hogy a munkába is most úgy alakul, hogy sokan betegek, vagy sok szabadságot kapott, és egyedül kell a munkát, hogy végezd, és ez egy kicsit szomorúvá tesz tégedet, habár arra fogsz ügyelni, hogy harmóniában maradj, hogy megelégedve maradj, erre gondolsz, hogy jó befejezd ezt a mai napot, az a gondolataid, az foglalkoztat téged, de stabil. Szóval, ha pénzileg gondolod, az is jó, hogy ez nagyon stabil. Ügyelj arra kicsit, hogy ne adj ki annyi pénzt. A szívedbe nagyon nagy szerepet játszol te. Az életerőt játszik egy nagy szerepet. Úgy látom, hogy régi érzések fognak neked a szívedbe majdnap följönni. A munkával lehet kapcsolatban, vagy a pároddal, vagy a pénzzel kapcsolatban, de pozitív érzések váratlanul jön neked, valami emlékeztet valamire, amiért tényleg lehet abban az időben nem tudtál felelősséget vállalni, és azt mondom, ez nem az enyém, és most azt mondom, igen, ez az enyém, hozzáállok, kitartó leszek, így fog alakulni. Valami pozitív változás, erre vágysz a szívedbe. Hogy alakul ez egészen tovább? Úgy látom, itt az új kezdet sikerrel most. Új kezdet sikerrel most. Családilag lehet, munkával, projektussal, vagy valami tervel. Jön az új kezdet, nagyon sikeres lesz, és most. Nézzük, mit mondanak a kártyák, mit üzennek neked az angyalok a hetedik felhőről. A Réka kártya. Légy bátor, azt mondják, hogy légy bátor, és a döntéseiddel, és válj el azoktól, attól, ami téged terhel, és menjél új útra, és higgyél a te tehetségedbe, a talentusodba, ami téged érdekel. Ez az üzenet a mai napra. Remélem, ez tetszett neked. Ha tetszett, lájkoljatok, kommentoljatok, osszátok meg a videót, és iratkozzatok fel a csatornámra, és legközelebb szintén velem tartsatok. Egy nagyon-nagyon szép napot kívánok nektek tiszta szívemből, sok szeretettel búcsúzok tőletek, sziasztok, Valéria!